Nyugodtan. Erős Pál? Az én nagyapám 3 éve elhunyt, Erős Pál, és 85 éves koráig a haláláig ügyvédként dolgozott. Azt hiszem 100 000 forint alatt volt a nyugdíja. De hogyha van még kérdése, nagyon büszke vagyok a nagyapámra, és szívesen megválaszolom. Annyit hagy mondjak el még róla, hogy világ életében Kömörön született egyébként a Tisza partján, a csodálatos Szatmár vidékén, és én nem beszélek mellé, uram, megválaszoltam a kérdését. A nagyapámnak emlékeim szerint a halál előtt 100 000 forint alatt volt a nyugdíja. Ha kíváncsi a válaszomra, nyugodtan jöjjön ki ide a fényre, hogy lássuk az arcát, és megválaszolom hosszabban is, de nem akarom feltartani az embereket. Az én nagyapám világ életében bíró akart lenni, a Debreceni Református Kollégiumban végzett, és 56-ban a forradalom mellett harcolt Budapesten, és utána bíróvá nevezték ki, és ő volt az utolsó, de legyen szíves figyelni a válaszomra, hogyha kérdezett, ha ezt megkérhetem. Ő volt a szocializmusban az utolsó kúriai bíró, aki lemondott az álmai állásáról, mert a kommunista belügyminiszter, inkább az igazságügyminiszter bele akart szólni a bírói munkájába, és ezért lemondott és nem bíróként dolgozott. Majdnem 60 évesen egy másik hivatást választott, és ügyvéd lett. Több száz embernek, hogy újra a kérdésére válaszoljak, pro bono, ingyen dolgozott. Ezért sem szerették az ügyvéd kollégái, mert rengeteg embernek segített. Előtte a jogi esetek műsorának a szakértője volt, 6 millió ember nézte a műsorát, és szerette az ízes szatmári kiejtését, az őszintességét, a humorát és a kedvességét. A haláláig, uram, a postások zsákban hozták a jó kívánságokat a születésnapján és karácsonykor. És ő már jóval túl a 70-en, 2006-ban, amikor a rendőri túlkapások történtek, és sok ember megsérült, ingyen segített, és létrehozta a Ne Féljetek alapítványt, és ezzel 15 millió forintot összegyűjtött a sérülteknek és a meghurcoltaknak. Az én nagyapámat, mert gondolom ön Fidesz szavazó, talán fontos, Orbán Viktor javaslatára a köztársasági elnök 2010. október 23-án a Magyar Köztársaság középkeresztjével tüntette ki, egyrészt a tudományos munkája miatt, az ügyvédi tevékenysége, a bírói tevékenysége miatt. És ő az a nagyapám, aki 3 éve elhunyt, és biztos vagyok benne, hogy föntről a mai napig a nagymamámmal, aki pedig 2 éve hunyt el, és Mádl Ferenc köztársasági elnöknek a húga volt, mai napig biztos vagyok benne, hogy föntről segítenek, és ők segítettek abban, hogy sok olyan pillanaton túljussunk, amin épésszel, emberi ésszel egyébként nem lehetett volna túljutni. És igen, ő az az Erős Pál nagyapám, akit a félország jogerős Pálnak hívott, mert tanított és segített mindenkinek, akiről most az önök szenny médiája, a propaganda média, ugyanazok az emberek, akik kitüntették 2010-ben középkereszttel, azt állítják, hogy vérbíró, és hogy tönkretett embereket. Innen is üzenem ezeknek a propagandistáknak, hogy szégyeljék magukat, de nem haragszom rájuk, mert a nagyapám amellett, hogy egy talpig tisztességes, becsületes ember volt, mindig azt mondta nekem, hogy áldás, békesség és szerénység és szelídség, Peti, és én ezt megfogadom tőle, úgyhogy nem haragszom rájuk, csak annyit tudok mondani, hogy szégyeljék magukat, és ön is, hogyha ennek a propagandának fölül. Köszönöm szépen, hogy eljött.